Na hát üdvözlök mindenkit ebben az újabb Minecraftos videóban. Én a CH csapat egyik tagja vagyok, Redface, és ebben a mai videóban bedwarszozni fogunk. Remélem, hogy most már azért sokkal jobb lesz. Tehát azért nem hiszem, hogy sokkal jobb lesz a kép. Ősége, mert tudom, hogy 480 p-vel szokott futni YouTube-on, de megpróbálom. Hát ha. És én be is csatlakozok ide az egybe, mert úgy látom, hogy itt már vannak van itt egy ember, és lehet, hogy egy V1 lesz. Na, én annak úgy őszintén nagyon örülnék. Nem. 2v1. De ennek már nem örülök. És annak se, hogy... Oh. Jó, két csapatban vagyok, zsír. Jó, 4-en beléptek. 2v2. Azt ott védenem kell, mert különben az a gyerek ott megfogja és szétszedi. És az nekem ott marhára nem tesz jót. Az szép, hogy meg. Oh. Új! Az ott jó lesz. Jaj, a kis súrmunk. Tényleg az én bázisomnak is itt kéne